20 év telt el, hogy a második világháború véget ért a normandiai partra szállás kudarcával. A dicsőséges Hitler győzelmet hirdetett Európa és a brit birodalom felett. Az Egyesült Államok kivonta magát a konfliktusból, hallgatva azokra, akik Charles Lindberghhez hasonlóan ellenezték a háborút Németországgal. Keleten már csak a szovjetek folytatták a küzdelmet, elkeseredett gerilla harcot vívva. Az amerikaiak erőfeszítései Pearl Harbor megtorlására korlátozottak. 1945 nyarán győzelmet arattak Japán felett. Eisenhower tábornok időközben visszatért Amerikába és nyugdíjba vonult. 1947-ben Edward király és Wallis királyné elfoglalta a brit trónt. Winston Churchill, aki éppen hogy túlélte a normandiai partra szállást, 1953. májusában kanadai számüzetésben halt meg. A háború utáni években a régi Európa egyre több országa vált Németország hatalmas náci birodalmának részévé. A Führer építésze Albert Speer emlékművet épített az 1000 éves birodalom tiszteletére. Németország fővárosa, Berlin, náci idegenforgalmi nevezetesség lett. Az SS békebeli rendőrségi hatalommá alakult, járőrei rendet tartottak és felügyeltek az utcákon. Ahogy közeledtek az 50-es évek, Hitler civilizáltabb képet tudott festeni a nagy birodalomról, de a híreket és információkat továbbra is szigorúan ellenőrizték. A 60-as évek a máig is húzódó Szovjetunió elleni harccal kezdődött. Hitler kétségbeesetten igyekezett látszatbékét kötni az Egyesült Államokkal, és szövetséget kovácsolni a szovjetek ellen, akiknek vezére még ma is a most 85 éves Sztálin. Hitlert az 1960-as évek végén reménnyel töltötte el az Egyesült Államok beli elnökválasztás. A Führer hitte, hogy idősebb Joseph Kennedyvel olyan elnök lép hivatalba, akivel megegyezést köthet. Most, 1964-ben, 20 év óta először a német határok megnyíltak az amerikaiak előtt. A világsajtó meghívást kapott, és beszámolt a Führer 75. születésnapjának megünnepléséről április 20-án. Elterjedtek a hírek, hogy Kennedy elnök a német-amerikai csúcs találkozóra készül. A szövetség Amerikával biztosította volna Németország sebezhetetlenségét. De vannak más, nyugtalanító hírek is, amik Hitler terveit fenyegethetik. Történetek keringenek arról, hogy valami szörnyűség történt Németországban a háború idején. Hogy a hivatalos náci verzió, miszerint a zsidókat és egyéb kisebbségeket visszatelepítették keletre, nem igaz. Azt is beszélik, hogy a nagybirodalomban még most is történnek szörnyű dolgok. A televíziót, a rádiót és a sajtót a hatalmas információs minisztérium ellenőrzi. Az új Berlinben senki nem mer kínos kérdéseket feltenni. Rutherhauer, Pap János. Miranda Richardson, Kocsis Marian. Harmadik birodalom. További magyar hangok. Szabó Ottó, Molnár Levente, Menszátor Magdolna, Varga T. József, Elekes Pál, Csénémet Lajos, Zsolnai. Tűnjünk el innen! Magyar szöveg Varga Marian, hangmérnök Kendi Lajos, gyártásvezető Ozorai Katalin, szinkronrendező Bor Zoltán. A szinkront az Intercom megbízásából a Masterfilm Kft. Készítette.
Tessék, March. Jó reggelt, March. Van egy holttest a parkban a tónál. Körülbelül 500 méterre a főúttól. Dr. Eisner már vár rá. Vasárnap van. Itt a fiam. Tudom, hogy vasárnap van, de te vagy készenlétben. Jól van. Zenét szerezte Gao Chang. Erőinken belül a hangulat igen jó, és a keleti hadseregparancsnokság 1 hónapon belülre teszi az utolsó szovjet gerilla csapatok végső felmorzsolását. De a mai nap legragyogóbb híre, hogy megkezdték a Führer születésnapi ünnepségének előkészületeit. Papa, mikor mehetünk végre Amerikába? Miért? Hát, mert szeretnék több időt tölteni veled. Megkérdezhetnéd szépen a mamát akkor, amikor hazamész. Már megkérdeztem, és igen mondom. Tényleg? Nem, de nem mondhatnám el. Gyere segíteni. Köszönöm. Führer, én Führerem, akit Isten adott nekem. Vigyázz rám és ments meg, amíg csak élek. Te mentetted meg Lili, hazánkat. emlékszel, hogy mondtál áldást, amikor anyád és én együtt voltunk? Nem. Kipróbálom. Igen. Aki ételt, italt adott, Aki ételt, italt adott, annak neve legyen áldott. annak neve legyen áldott. Ámen. Ámen. Fényképezte Peter Sauer. A forgatókönyvet írta Stanley Weiser és Ron Hutchinson. Készült Robert Harris regényéből. Rendezte Christopher Menaul. Köszönöm. Hey, Hitler! Hey, Hitler. Mikor fedezték fel a holttestet? Egy órával ezelőtt. Hermann Jost, a Szent Dietrich Akadémia SS kadétja talált rá reggeli futás közben. Itt van a vallomása. Köszönöm. Uram? Jó reggel, dr. Eisner. Jó reggelt, őrnagy úr. Hol van Jéger? Bár csak tudnám. Maguk ketten remek párost alkotnak. Hogy tetszik az időjárás? Stalingrádban sokkal hidegebb volt. Kérek egy közeli képet az arcról. Nyilvánvalóan nem futni jött ki. Régi amputáció lehet. Elég ügyesen csinálták. Valójában kitűnően. Nagyon örülök neki. Fulladásos halál? Hát a tóból húzták ki, de inkább a boncolás után kérdezzem. A halál időpontja? Hamar beállt a hullamerevség, de nagyon hideg a víz, nehéz lenne megmondani. Inkább a boncolás után kérdezzem. Hol találták meg? A vízben, itt a kő mögött.
Ez a nap is jól kezdődik. Hey Hitler! Jó utat kívánok, kapitány! Önöket a Tempelhof repülőtéren, a Grösseros utazási iroda. Helga Schröder vagyok, az idegenvezetőjük. A Kulturális és Oktatásügyi Minisztérium nevében is szeretném üdvözölni önöket, amerikai újságírókat. Berlinben, a Nagy Német Birodalom fővárosában. Reméljük, hogy kellemesen fogják érezni magukat. A háború előtt a CBS-nek tudósítottam Berlinből. Soha nem gondoltam, hogy visszajövök. Ahol egymás mellett megtalálható a múlt és a jelen. A birodalmi turista hivatal fog gondoskodni a kényelmükről itt létük idején. Járt már itt? Itt születtem. Kiskoromban mentünk. Az anyám német volt, a háború előtt ismerkedett a apámmal. Mager? Ismertem itt egy Paul Mager, diplomata volt. Az apám első volt. Amerikai polgárok, akik ide Csak nem? mióta véget ért a háború. Németország... Walter Elliot vagyok a CBS-től. Tudom, hogy ki maga. Nem látjuk okát. Németország békével és barátsággal üdvözli az Egyesült Államokat. A pletykák, Führerünk vágya, hogy az országaink közötti kapcsolat fejlődjön és prosperáljon. Nincs semmi rejtegetni valónk, és számos eredményünket szeretnénk megosztani önökkel. Kérem, ne veszítsék el sajtóakkreditációjukat. Nélküle nem vehetnek részt a számos sajtófogadáson, amit az önök tiszteletére rendeztünk. És kérem, ha bármire szükségük van, ne habozzanak hozzám fordulni. Vendégeink számára városnéző körutakat szervezünk. Megtekintésre ajánljuk a diadalévet és az Albert Speer kiállítást. A háborúnak régen vége, és kérjük önöket, adjanak esélyt, hogy megmutathassuk, mennyire szeretnénk, hogy véget érjen a hidegháború. Nem ezt akarjuk mindannyian? Remélem tetszeni fog városunk. Hey Hitler! Zavi! Sajnálom, hogy nem lehettem ott ma reggel. Kösz, hogy megcsináltad a jelentést. Ez csak természetes. Hans megint beteg? Igen, egész éjjel fent voltam vele. Kávét? Kösz. Remélem semmi komoly. Nem, tényleg semmi komoly. 2 presszó kávét kérek. Legközelebb, ha bent kell aludnod, számíthatsz rá. Hát megint jó napja volt a szexuális bűnüldöző csoport. Kik ezek a madárkák? Egy tiszta árja nő és egy lengyel. Rajta kapták őket, kérek egy kávét. A nőt áttelepítik, a férfi 10 év kényszermunkát kap. Nem értem ezeket az embereket. Miközben valaki szerelmeskedik, egy másik jelentést ír róla. És Igen, azt így mondja, van. cukrot kérnék. Hé, Zavi, mindenkiről van valami anyagom. Ha bármikor szükséged van valami rendkívüli információra, csak szólj nekem. Bocsáss meg. Adja ide, lefényképezem. Nagyon kedves. Remek. A fényképezőgép használatához engedély kell, Mr. Elliot. Ó. Ha óhatja, megkaphatja a birodalmi utazási irodán keresztül. Minden előhívás és papírkép ingyenes. Rendben, köszönöm. Köszönöm. Szívesen. Kérem! A busz egy óra múlva indul Goebbels belügyminiszter úr sajtófogadására. Biztos jó mulatság Kérem, lesz. legyenek pontosak, és ne felejtse itt a tájékoztatóját, Mr. Elliot. A kulcsa, Miss Mager, a 705-ös szoba az öné. Érezze jól magát Berlinben. Köszönöm. Azt hiszem, segíteni fog, hogy jövőben kicsit pontosan. Fräulein Mager? Azt hiszem, ez az öné. Nem, ön téved. Láttam, hogy elejtette. A tüdőben sok vizet találtunk. Maga a tüdő duzzat volt, ballonszerű, nyomásra vizes habzó folyadék jött belőle, vagyis elképzelhető, hogy megfulladt, de szívkoszorú érbetegségben is szenvedett. Nehéz megmondani, melyik végzett vele. Kiterjedt zúzódás látható a test felső részén. Zúzódás? Valószínűleg küzdött, hogy kijusson a vízből. Úgy tűnik, hogy nem egészen 2 órája lehetett a vízben.
Köszönöm. Joseph Bühler. A zsidó kitelepítési program építésze. A háború idején munkatáborok létesítésével foglalkozott. Az 50-es években a táborrendszer megreformálásán dolgozott. A 20-as évektől Hitler közeli barátjának számított. A birodalom minden területén rendelkezett kapcsolatokkal. 1961-ben kényszernyugdíjazták, azzal az ürüggyel, hogy nem megfelelően kezelte az állami tulajdont. Emlékszem, Hitler személyesen járt közben az érdekében. Hát ez igazán remek. Nem igaz? Egy halott párt totum faktum. Gondolja a papírmunkára. Köszönöm. Walter Stuckart, Josefstrasse 45. Kérem, menjen el erre a címre, és kérdezze meg Herr Stuckartot, hogy kezdődött az egész. Franz Luther. Xavier March vagyok. A Bühler villát jöttem átvizsgálni. Köszönöm. Igaz bajtársnak Adolf Hitlertől, 1949. április. Bühler? Igen.
Heil Hitler! Esküszöm Adolf Hitlerre, Führerünkre és a német birodalom kormányzójára hűség és bátorság. Esküszöm, hogy nektek és előjáróinak, kiket te választottál, mindig halálig engedelmeskedni fogok. Istenem úgy segélyen! Te itt maradsz. A többieknek. Ó, szólj! Az anyádra emlékeztetsz. Együtt jártunk iskolába. Szereted a tornaórát? Része a kiképzésemnek. Mióta jársz a kadétiskolába? 3 hónapja, nagy úr. Az apád büszke rád. Mert hogy ez SS alapító tagja volt, igaz? Mindannyian apánkat követjük. Megteszünk minden tőlünk telhetőt. Elolvastam a vallomásodat az incidensről. Nagyon segítőkész voltál. Pihenj. A bökkenő csak az, nem láthattad a testet arról a helyről, ahol állítólag álltál, ellenőriztem. Úgyhogy szeretném tudni. Mit láttál? Mi állított meg? Egy autót. 3 férfit. Semmi mást? Nem, semmi mást. Mondd, mitől félsz? Felismertél valakit? Mondd csak el. Könnyíts a lelkedet. Fél év elején volt egy különleges vendégünk. A rendőri erők szervezetéről tartott előadást. Tagja voltam a díszőrségnek. Ilyen közel álltam hozzá. Őt láttam a tónál. Tudom, hogy ő volt. És ki volt az? A tábornok, a Gestapo parancsnoka. Globus. Titokban tartottál? Jól van. A Józsefstrasse 45-ben. Hey Hitler! Igen. Herr Stuckarthoz jöttem látogatóba. Maga amerikai? Úgy van. Üzleti ügyben keresi? Herr Stuckart? A második emeleten megtalálja. 7-es lakás. Köszönöm.
Köszönöm. Herr Stuckart! Ne haragudj, hogy késtem. Látom, jó hírek. A Hitler-Kennedy találkozóról. Nebetábornok látni akar. Már csőrnagy. A tábornok úr már várja önt. Fáradjon be. Davi, örülök, hogy itt van. Jövő ilyenkor már a Miami vagy a kaliforniai tengerparton vakációzunk. De nem az én fizetésemből, uram. Szükségünk van Amerikára. Az együttműködése nélkül még évekig eltartott az orosz háború. Azt hittem, jó ütemben haladunk. Mint tavaly, vagy tavaly előtt. Kapcsolja ki. Ő a legidősebb unokám. Nagyon szép. Nagyon. Hát a maga fia hogy van? Igazán jól. Köszönöm. Csak nagyon szeretne velem élni. Maga nyomoz a Bühler ügyben? Igen, uram. Ennek vége. Az ügyet átirányították az állambiztonsági osztályhoz. A Gestapo fogja folytatni a nyomozást. A rendőrségi vizsgálatot lezárjuk. Minél hamarabb, annál jobb. Egy szemtanú látta Globus tábornokot. Pontosan azon a helyen, ahol a holttestet megtalálták. Globust? Igen, uram. Valóban? A Gestapo vezéré. Hát te Stuckartot. Ma reggel meggyilkolva találták egy prostituált társaságában. Stuckart? Az alapítás óta pártag. Néhány jelentősebb könyvet írt a rasszizmus kérdéséről. 3 éve ment nyugdíjba a belügyminisztériumból. Gondolom, hogy ez az ügy is a Gestapo hatáskörébe tartozik. Nem. A Stuckart ügy nem. Még nem. Azt ajánlom, ásson egy kicsit mélyebbre. Nézze meg, van-e összefüggés a halálesetek között? Tudunk már valamit a Stuckart ügyről? Van itt egy amerikai, aki megtalálta. Az egyik látogató újságíró. Megbeszélése lett volna vele. Behoztuk, beszéljen vele.
Találja ki, mire készül Globus. Semmit ne adjon írásba. Közvetlenül nekem tegyen jelentést. Igen, uram. Elnézést, hogy megvárakoztattam. Xavier March vagyok. Nem tartom fel sokáig. A vallomásában azt állítja, hogy interjút akart készíteni Herr Stuckarttal. Igen. Az egyik alapító tagja volt a pártnak. És a szerkesztőm kíváncsi volt a véleményére a Hitler-Kennedy találkozóról. A hidegháború a végéhez közeledik. Hát nem csodálatos? De igen. 10 óra 45 perckor érkezett oda. Nagyszerű. Most már elmehetek, ugye? Nem, még nem. Kérem, jöjjön velem. Megmondaná végre valaki, mikor kapom vissza az útlevelemet? Amikor már nem lesz szükségünk rá. Volt már ezelőtt Németországban? Nem, gyerekkorom óta nem voltam. Szépen sikerült az újjáépítés. Maga New Yorkból jött? Sokszor látta New Yorkot a háborúban, igaz, Zavi? Periszkópon keresztül észak-atlanti konvojokra vadászol. Igen, de a háborúnak vége. Most szövetségesek vagyunk. Persze, és nem felejtjük el, hogy emberek haltak meg. A drezdai rajtaütésük során 100 000 ember pusztult el. Azzal fenyegetőztek, hogy atombombát dobnak Nagy-Britanniára. Maguk ledobták Japánra. 2-szer. Igen, az életünkért harcoltunk. Akárcsak mi. Aranyos. Az a fiamé. Együtt járunk vitorlázni. A tóra az állatkertben. Szeretném, ha Just kadétot behoznád és védőőrizetben tartanád. Diszkréten? Igen. Értettem. És ha úgy döntenél, hogy bent alszol, Zavi, megírom neked a jelentést. Hey, Hitler! Herr Stuckart lakását szeretnénk megnézni. De a Gestapo lepecsételte, őrnagy úr. Tudom, akkor is látnom kell. Szigorú utasításba adták, hogy senkit nem lehet beengedni. Kérem a kulcsot. Bocsásson meg. Herr Stuckart egyedül élt? Herr Stuckart nagyon csendesen élt, de soha nem volt magányos. Erre tessék. Régóta lakott itt? Azóta, hogy éjjeli portás vagyok, 9 éve. Ki a portás napközben? Senki. Hey, Hitler! Ez nem az az ember, aki reggel beengedett. Nem említett senkit a vallomásában. Úgy gondoltam, nincs jelentősége. Azt hittem, hogy ő a portás. Miért hozott ide? Mert beszélni akarok magával. Azért hozott ide, mert beszélni akar velem. 4 szem közt. Hazudott az őrszobán. Miért? Nem hazudtam az őrszobán. Miért akar találkozni ezzel az emberrel? Már mondtam. Interjút akartam készíteni vele a Hitler-Kennedy találkozóról. Már elmondtam a vallomásomban. 10 óra 45 perckor jött ide. A találkozót 11:30-kor jelentették be a sajtókonferencián. Nem is tudhatott róla.
El kell tűnnünk innen. Jöjjön! Lépcsőket lezárni! Gyorsan! Várj! Erre. A másik liftbe szálljon be. Kérem, törődjön a maga dolgával. Kisasszony! Kisasszony! Mit keres maga itt? Ezt a lakást lepecsételtük. SS tiszt vagyok. Csak a hivatalos kötelességemet teljesítem. Hol van az az amerikai nő? És ő mit keresett itt? Nagyon hosszú napom volt. Bocsásson meg. Egyébként pedig tilos helyen parkol. Meg kell, hogy büntessen. Túllépte a hatáskörét, March. Heil Hitler. Köszönöm. Parancsoljanak. Erről a helyről majdnem mindent lát, igaz, Nebe? Mit akar tőlem, Globus? Szeretném kitágítani a horizontját. Beszélnünk kell. Heil Hitler! Jó reggelt, uram! Jó reggelt, Zavi. A Gestapo megelőzött bennünket. Megmutatom, miről maradtunk le. Ez mindent megmagyaráz. Csukja be az ajtót. Itt található harmadik Ferdinand Delroy festménye. Jan Christian Eyenberg, George Heisekter, Otto Schwarzenberg, Hans Fellarkent, és még legalább 35 közismert festmény. Képzelj el, hogy itt ült Bühler zárt ajtó mögött, mint egy vénkélyec a bordélyban. Ezek a festmények nagyon szépek, uram. Lengyelország minisztereként Bühler mindenhez hozzájuthatott. Visszahozatta a gyűjtemény Stuttgartnak a belügyminisztériumba. És Globus emberei most Franz Luthert keresik a külügyminisztériumból. A pozíciója lehetővé tette, hogy külföldre utazzon. Legalább 2-3-szor évente egészen a múlt hétig. A műtárgyak legnagyobb részét kicsempészte Svájcba. Kivéve Bühler kis szuvenírgyűjteményét. A múlt héten valahonnan megtudták, hogy a Gestapo gyűrűje bezárult körülöttük. Ketten, Bühler és Stuttgart öngyilkosságot követtek el, és nincs kétségem afelől, hogy Luther sorsa is hasonló lesz, ha rádöbben, hogy nincs kiút. Így most már értem.
Miért tette a Gestapo saját kezébe az ügyet? A birodalmi miniszter Heinrich közvetlen parancsára. Értem. Hát erről van szó. Igen, erről. Herr Bühler műlábát megtaláltam az öltözőjében. Nem nagyon értem, miért szögdécselt volna fél lábon egészen a tóig, hogy ott kövesse el az öngyilkosságot. Ez az állambiztonságiakra tartozik. Maga előtt Zavi szép karrier áll. Ne bolygassa az ügyet. Sok minden kiderül. Nem engedheti meg, hogy Globus az ellensége legyen. Vagy akár én. Igen, uram. Várj! Azt hiszem, ideje hazamenni. Heil Hitler! Hello, Heinz. De hideg a kezed. Nem fázik. Együnk valamit. Valami meleget. Egy nagy sütit. Hogy mondtad? Egy nagy sütit kérek. Egy nagy sütit és egy forró csokoládét. Örülsz neki? Ki az a JC? Nem tudom. Honnan szerezted? A háború után kaptam. A haza iránti hűségem elismeréseként. Kitől? A haditengerészet főparancsnokától. Dönitztől. Egyszer az enyém lehet. Hát egy darabig megtarthatod. Nem tarthatnám meg örökre? De megtarthatod. Kegyetlenség, hogy hagyják őket így felnőni. Mire gondolsz? Nyomorékok, és soha nem fognak meggyógyulni. Miért? Mit csinálnál velük? Hát, elaltatnám őket, ahogy nálunk csinálják. Ki mondta ezt a butaságot? Más emberek. A tanáraim, a barátaim. Még anyu is. Hadd mondjak el egy mesét. Egy órásmesterről. Már régen elmúlt 100 éves. Az arca ráncos volt, a haja fehér, mint a hó. Egész életében dolgozott. Görnyedt az órák fölött, valahogy így. Így aztán púpos volt. Az emberek csúnyának találták, a falubeli emberek, és gúnyneveket adtak neki. Ezért egy hegy tetejére költözött. Csak ő és az órái, és éjjel-nappal dolgozott. Mivel állandóan dolgozott, nem vette észre, hogy a púpa hátán elkezdett nőni. Egyre nagyobb lett. És egy napon, amikor elment sétálni, az orra már majdnem leért a földre. Olyan nagy volt a púpja. Még aznap éjjel
miközben dolgozott, javítgatta a kis órácskáit. Hirtelen abba maradt a ketyegés. Felnézett, és mit látott? A tükörben 2 kis tollacska bújt elő a kabátjából, és elkezdtek növekedni, és fehérek voltak. Csak nézte a tükröt, és látta, hogy ez a 2 nagy szárny az övé. És akkor az órák énekelni kezdtek. Kinyitotta az ablakot, felnézett a csillagokra, és felszállt az égbe. Aztán mi történt vele? Angyal lett belőle. És vele mi történik? Hát? Az angyalokat nem ölhetjük meg, igaz? Nem. Ideje hazamenni. Elengedheted az ifjú kadétot, az ügyet lezártuk. Hát ez várható volt. Ugyanis meghalt. Mikor? Tegnap éjjel. Hogyan? A tornateremben gyakorolt. Elesett és kitörte a nyakát. Szemtanú? Nem volt szemtanú. A tanára azt mondta, hogy szerette a testnevelést. Boncolást rendelek el. A bal halánték lebenyen egy kis zúzódás található. A baloldali mellkason a karral egy vonalban 2 borda eltörött. Ó, és volt egy belső vérzés a gerincoszlop alatt. A gerincoszlop törése és a zúzódás lehet az esés következménye. Véleményem szerint a halált a tüdőbe belélegzett vér okozta. Ha időben jön a segítség, ki tudja, talán újra lehetett volna éleszteni. A második világháború előtt Joe Kennedy támogatta a németekkel való szövetkezést. Vajon nem jelentik-e a mostani tárgyalások régóta dédelgetett hitének megvalósulását? Joe Kennedy egyszerű állampolgárként mindig kapott az alkalmon, hogy kifejezhesse véleményét az amerikai beavatkozásról, az akkor még európai konfliktusban. Ha már megtámadták az Egyesült Államokat, arra nyilvánvalóan válaszolni kell, és Joe Kennedy szempontjai szerint változtak. Ez a kezdeményezés erőfeszítés a kapcsolatok stabilizálására. Mager kisasszony, itt a birodalmi utazási iroda, jó reggelt. Tessék. Birodalmi utazási iroda. Sikerült megszervezni önnek a városnéző túrát. Itt valami tévedés lesz. Tegnap beszéltem önnel a vitorlás kirándulásról. Ó, és miből gondolja, hogy még mindig érdekel? Meggyőződésem. Az Egyesült Államok nem élhet elszigeteltségben. El kell felejtenünk a múltat, és meg kell próbálnunk megteremteni a békét az egész világ számára. Legyen én is. Ez egy kicsit csavarkás igaz, de ez is jó. Vigyen az utájának is.
estél, drágám. Tudom. Olyan régen várlak. Ne haragudj, nem tehettem mást. Azt akartam, hogy még benne vagy. Jó napot. Már azt hittem, nem jön el. Jó napot. Foglaljon helyet. Köszönöm. Birodalmi utazási iroda. Mit jelent ez? Van egy egyszerű ajánlatom. Visszaadom az útlevelét, ha elárulja nekem a kis titkát. Miért gondolja, hogy megteszem? Belecsöppent egy ügybe, ami meglehetősen kényes. Nem ismeri ezt az országot. Nem, de maradok. Tudom, hogy valami történik itt. Ez már az állambiztonsági hivatalra tartozik. Hitler és Kennedy témát adnak. Az a dolgom, hogy tudósítsak. És most nekem is van egy egyszerű ajánlatom. Odaadom az úti könyvemet, és együtt nézzünk utána. Kérem. Magának nem szabadna itt lennie. És tegnap este azok a Gestapo emberei voltak, ugye? Nyugtalan volt miattuk. Most elmehetnék a Gestapóhoz, mesélhetnék a kis randevunkról. Bizonyára érdekelni őket. Fogalma sincs, hogy mi várhat itt magára, igaz? Jól van. Fogja. Egy férfitől kaptam a hotelben. Soha nem láttam azt az embert. Fogalmam sincs róla, kik ezek az emberek. Azt hittem, maga nyomozó. De az épületet ismerem. Fényképpen kopottabbnak látszik. Jó napot! Isten hozta önöket. Látogatóba jöttek? Igen. Néhány kérdésünkre keressük a választ. Maga rendőr, ugye? De hát hol vagyunk? A Vakok Intézetében. Százezer német katona hal meg és tűnik el a szovjet fronton. Évente, most már 20 éve. Kétszer ennyi a sebesült. Azt mondja, 100 000? Biztos benne? Így igaz. Ha nem látják, akkor még nálam is vakabbak. Hányas számú egységhez tartozott? Jó napot, őrnagy úr, kisasszony. Franz Krüger vagyok, az igazgató. Kérem, fáradjanak az irodába. Köszönjük. Kövessenek, kérem. Nagyon szép épületet kaptak. Mindig vakoknak adott otthont? Csak a háború vége óta. És a háború idején? Háború idején? Tudják, ki ült a székemben a háború idején? Nem. A birodalom marsalja, maga Heydrich. Tényleg? Aha. És mit csinált itt? Fogalmam sincs. Minden titokban tartottak. Oh. És most hova? A birodalmi archívumban. 50 millió aktát őriznek itt 1920 óta a pár történetéről.
Van egy percet számomra? Zavi! Hello! Szervusz, Anna. Egy cseppet sem változtál. Nem mondj ilyet, ha nem gondolod komolyan. Komolyan gondolom. Hogy van, Pili? Még mindig süteményekkel tömött hétvégenként? Igen. 6 másolatot kérek belőle, köszönöm. Aranyos egy gyerek. Igen, tényleg az. Szerinted ez mikor készült? A háború elején. Úgy gondolom, úgy 41 végén, 42 elején, a nagy légitámadások előtt. Látod, nincs ragasztószalag az ablakokon. Ez valami megbeszélés, vagy ilyesmi lehetett? Igen. Miért? Zavi, és szerinted hány találkozó volt a háború idején? 41 végén, 42 elején, Wannsee-ben. Ez egy levél. Január 6-án Heydrichtől. Megerősíti, hogy a belső szervezeti megbeszéléseket Wannsee-ben, melyet ebéd követ, és eredetileg 1941. december 9-ére terveztek, 1942. január 20-ára halasztják el. Kik kaptak a levélből? Bühler, Eisler, Freisler, Hoffmann, Knopfler, Christian Lang, Librand, Luther, Meyer, Müller, Neumark, Schöngard, Stuttgart. Ennyien? Igen, ennyien. Anna, ne haragudj. Kik ezek az emberek? Azt tudom, hogy ez Stuttgart. Ez itt Bühler. Igen. Ez Bühler. Ez meg Hoffmann. Szállítás. Ez az ember? Lang. Hadianyag. Komoly megbeszélés volt? Igen. Micsoda? Mind meghaltak. Nem akarok ezzel többet foglalkozni. Kérlek, menj el! Még ma este utazzon el Berlinből. Miért? Mert túl veszélyes. Valami nem tetszik. És mi lesz a megállapodásunkkal? Befejeztük. A szálak a birodalom legfelső szintjéig vezetnek, magához, Heydrichhez. Hogy mondja? Mit tudott meg ott bent? Mindenkit megöltek, aki rajta van a fényképen. Kivéve egyet, Franz Luthert. Mindannyian a pártvezetéshez tartoznak. Menjen el Németországból, amíg nem késő. És ne próbáljon meg okos lenni. Követni fogják. A túravezetők közvetlenül a Gestapónak jelentenek. Kérem, menjen haza. Ezt önnek küldték, asszonyom. Köszönöm. Megrendelhetem a taxit a repülőtérre? Humboldt pályaudvar 9-esben ott. Szálljon fel bármelyik helyi vonatra, Luther. Igen. Köszönöm.
Minden egységet kérünk a Humboldt-tal pályaudvarra. Azonosítottak egy 65 éves műkincsempészt, Franz Luther. Minden egységet? Egy 65 éves műkincsempész miatt? Mit akar tőlem? Szeretnék megszökni. Segíthetne az amerikai nagykövetségen keresztül. És miért tennék ilyet? Van egy sztorim, ami híressé tehetné. A háború legnagyobb titka. Emberek ezreit ölték meg, hogy megóvják. Mi lenne az? Szörnyenfőnt követtek el. Mindenkit, aki közvetlenül tudott róla, a Gestapo csendben eltett láb alól. Csak én maradtam. Bizonyítékaim vannak a történtekre, dokumentumok, iratok, fényképek, aláírt parancsok. Felajánlom, ha bejuthatok az államokba. Vegye rá a követséget, hogy tegye lehetővé 2 ember számára a kiutazást. Erre szükség lesz az úti okmányaink elkészítéséhez. Semmi nem lesz megint a régi. Se magának, se senkinek. Gyere már, Jéger! Még ma el kell intéznie. Hol fogunk találkozni? Majd jelentkezem. Hé! Hé maga! Franz megállni! Luther, férfi, 180 cm Hé! Álljon meg! 90 kg. Állítsák meg! Kora 60. Jöjjön vissza! 100 000 márka jutalmat. Megállni! Aki a nyomára vezet. Jöjjön vissza! Megkárosításával vádolt tolvaj. Ott van! Repülőgépre. Luther ide hívott maga, mit tett volna? Kiviszem a repülőtérre. Ott kellett volna lennie ma reggel. Szálljon meg! Miért ölték meg? Miért Fogja ölnek meg már mindenkit? Most az egyszer. Természetesen. Majd később beszélünk. Minden jót. Globus? Élve kellett volna. Luther. Mi más tehettek az embereim? Tüzet nyitott rájuk. Ártatlan embereket ölt meg. Ki akartuk hallgatni Luthert? Miért? Az az ember közönséges bűnöző volt. Nem igaz? Egy fiatal nő ült Luther mellett a vonaton. Látták, hogy átvett tőle egy borítékot. Az az amerikai volt, akit March elvitt Stuttgart lakásába? Őszintén szólva nem tudom. Miért engedte el March az amerikait? Nem volt ellene bizonyítékunk. Bizonyíték? Változnak az idő, Globus. Az enyhülés korszakában élünk. Ha bármi másban segítséget tudunk nyújtani a Gestápónak, természetesen csak szóljon. Ó, igen.
Persze, hogy szólok. Charlie, tudom már, mi legyen. Mit fogunk csinálni? Értesítem a nagykövetséget, hogy nálunk van. Micsoda? Elrendelem a letartóztatását. Miért? Amikor kihallgatják, a válaszai legyenek rövidek és következetesek. Mégis mi ez? Az igazsághoz. Most az egyszer próbálja meg. Az SS felügyelete alatt nagyobb biztonságban lesz. Hülyeség. Hülyeség, maga fél, ha nem ad fel, maga is meghal. Így is, úgy is meghal. Luther elmondta, hogy ezrek haltak meg a háború legsötétebb titka miatt. Nézze. Ezt kaptam tőle. Úti okmányokat kért volna az amerikai nagykövetségtől. Ki ez a nő? Lehet, hogy a felesége? Gyerünk! Ez a felesége. Akkor ő kicsoda? Nem tudom. Tessék! Üljön le, kérem. Köszönöm, hogy telefonált. Pontosan mit akart megtudni öntől, March őrnagy? Nos, meg kell értenie, az őrnagy úr rendőr, és segíteni akartam neki a nyomozásban. Hogyne? Csak segíteni akart? Igen. Szóval, amikor bejött az irodába... Ismerte azelőtt is, hogy meglátogatta? Távoli ismerősök voltunk. Nem ismertem valami jól. Nem ismerte valami jól. Nem. Gyakran leszokott feküdni olyanokkal, akiket nem ismer valami jól. Menj, szólj anyukádnak! Max Jäger? Igen. Mit akar? Xavier Marchot keressük. Nem tudom, hol van. Megengedi, hogy valahol máshol folytassuk a beszélgetést? Természetesen igen. Jó estét, Günther. Jó estét, Zavi. Szeretném, ha megszereznél nekem egy aktát. Nem vagy a barátom, hogy ilyet kérés. Szállj ki a kocsiból. Csak arra gondoltam, hogy megkérem a belügyi osztályt, hogy vizsgálják át a szexuális bűncselekmények osztályának felvételeit. Ha jól értettem, elég sok a hiányosság náluk. Fényképek, magazinok, filmek, nagyon érdekes anyagok. Még gyermekpornográfia is. Kinek az anyagát akarod? Franz Lutherét. Lutherét? Zavi, az ég szerelmét! Szerezd meg! Holnapra megkapod.
40 éve él boldog házasságban. Egyetlen komoly nőügye volt 1948 és 50 között. A kapcsolatnak Ribbentrop nyomására vetett véget. Látja? Ugyanaz az asszony. Anna von Hagen, a színésznő. Egy amerikait vár. Rendben. Tessék. Anna von Hagen? Ki az? Luther miniszter úr küldött. Az amerikai nagykövetségről? Igen. Jöjjön. Tessék. Szóval, elmehetünk? Mindent elintézett? Igen, minden rendben. De hol van Franz? Miért nem jött magával? A nagykövetségen kellett maradnia, még elintézi az utolsó formaságokat. Azért küldött, hogy elvigyem a papírokat. Azt mondta, hogy ha bárki idejön és kéri tőlem, azonnal pusztítsam el őket. Igen, ezt nekem is mondta, de a követségnek szüksége van a papírokra, mielőtt kiadja az utazási okmányokat. Ah. Franz azt mondta, hogy már alig várja, hogy küldhessen egy képeslapot Ribbentropnak. Természetesen New Yorkból. Nagyon csúnya szöveggel. Ugyanúgy szeret, mint ahogy én szeretem őt. Úgy döntöttünk, hogy a párt és a Führer kedvében járunk, ha nem válik el a feleségétől, és csak nagy titokban találkozunk. Ez nagy áldozat volt. De ha arra az áldozatra gondolunk, amit némely emberek hoztak. Nos, egy kocsit küldünk önért néhány órán belül. Amerika? Franz mesélte, hogy maguknál Amerikában még mindig vannak. Nem csinálnak velük semmit? De mindez persze megváltozhat most, hogy van egy elnökük, aki ugyanúgy gondolkodik, mint a Führer. Elég nagy probléma volt ez nekem, a hollywoodi karrieremet tekintve. Miért? A zsidó. Tudja, ők ültek minden stúdió élén. Még a Broadway-től is távol akartak tartani. De tudja, a közönség látni akart. És elkezdődött a háború. Berlin csodálatos volt a háború előtt. Az egyetlen, ami elcsúfította, hogy zsidók is lakták. Itt már nem vár rám karrier. De szeretnék eljutni Amerikába. Csak azért, hogy bosszontsam a zsidókat. Mi a véleménye? A végén maguk is azt teszik a zsidóikkal, mint amit mi annak idején? Miért? Mit csináltak velük? Marhaszállító vagonokba tettük, és keletre szállítottuk őket. Mindig csak keletre. Úgy érti, Ukrajnába kitelepítő táborokba? Ja, hogy kitelepítsük őket. A levegőbe. Hogy mondja? Hogy füstté változtassuk őket. Az elgázosítás után elégettük a holttesteket. Muszáj volt, hogy ne tudja meg soha senki. Eleinte lelőtték őket, de a gyerekek ugyanakkor a golyót kaptak, mint a férfiak és a nők. És akkoriban szükségünk volt arra a 6 millió megtakarított golyóra. Szóval... 6 vagy 7 millió zsidó. Aztán kellett a cigányoknak, meg a bolondoknak, nyomorékoknak szánt golyó is. Vagyis minden zsidót megöltek. Nem volt visszatelepítés. Ó, kedvesem.
Aligha hiszem, hogy a háború után maradt volna belőlük egy tucat, akit visszatelepíthettünk volna. Heydrich nagyon okos ember volt. Az egyetlen igazi lángész a Führer után. Ó, nem. Stuckart is lángész volt a maga módján. Egy egész birodalmi minisztériumot irányított, amelyik azokkal az amerikai zsidókkal levelezett, akik tudni akarták, mi történt a rokonaikkal. Évente egy képeslap a következőkkel. Jól vagyunk, nagyon jól bánnak velünk. És a szovjet fronton folyó harcok miatt ki tudta volna ellenőrizni, igaz? Azt gyanítottak, amit akartak, de hol volt a bizonyíték? És az emberek belefáradnak a kérdezősködésbe, ha soha nem kapnak választ. A fiataloknak a saját életükkel kell boldogulniuk. A háború véget ért, a zsidók eltűntek. Átváltoztak. Üsték. És 2 emberöltő elteltével ugyan kit fog érdekelni az egész? Nos, nekem mennem kell. Azt mondja, hogy az autó itt lesz 2 órán belül? Igen. Addigra kész leszek. Várom magukat. Viszlát. Charlie! Charlie! Várjon! Mi az Isten történt vele? Charlie. Mit mondott a nő? Megölték az összes zsidót. Ez volt Luther titka. Visszatelepítettük őket. Visszaadtuk nekik a saját földjüket. Nézze meg ezeket. Ezek hamisítványok. Hamisítványok? Bizonyára. És Luther, meg Stuckart, meg Büchler, az ő haláluk is hamisítvány volt? Szeretné, ha igaz lenne. Maga szerint ez egy jó sztori? Ez az igazság. Nézze meg őket! Megbeszéltük, hogy kinyomozzuk, bárhova jussunk. Hát ide jutottunk. Nem fordulhatunk vissza. Istenem. Maga tudott róla. A tengeren voltam a háború idején. Mit jelent az, hogy a judaizmus biológiai bázisának eltávolítása egyszer és mindenkorra? Mit jelent az, hogy végső megoldás? Nem tudom. Ez egy vasúti menetrend. Naponta egy vonat, 60 személy vagononként, 60 vagon vonatonként. 25 000 ember egy héten. Mi történt Auschwitzban és Belzenben? Nem tudom elhinni. Mi volt a Ciklon B? Nem tudom, Charlie. Egy gáz volt. Gázzal ölték meg őket. Gázzal. Elvették tőlük mindenüket, aztán odaajándékozták a csapataiknak. Ékszereket.
Töltőtollakat, órákat. A háború után elhittem, amit mindenki más elhitt. Miért ne hittem volna? Hűséges fia vagyok a szülőhazámnak. Egész életemben gyilkosokat szolgáltam. Ezt hogy magyarázom meg a fiamnak? Wannsee-ben találkoztak, hogy megbeszéljék a végső megoldást. Kiirtottunk egy egész nemzetet. Lothart és a többieket azért ölték meg, mert kapcsolatban álltak Wannsee-vel. Ők voltak az enyhülés utolsó akadályai. A Hitler-Kennedy találkozó előtt meg kellett őket ölni. Charlie. Ha a kormánya megtudná, találkoznak Kennedy Hitlerrel? Nem tudom. Most azonnal el kell juttatni ezeket a dokumentumokat a nagykövetségre. Amíg Kennedy itt van, nem esett bántódása. Cselekedjen gyorsan, aztán pedig menjen el innen. Hogy mondom meg a fiamnak, hogy egész életemben gyilkosokat szolgáltam? Hogy magyarázom meg, hogy nem egy dicsőséges világ volt a nemzet túléléséért? És Németországért. Velem kell jönnie. Nem tudok. Ez a hazám. Már nem az. Soha többé. Nem hagyhatom itt a fiamat. Akkor hozzá őt is. Maga nélkül nem megyek sehova. Sehova. Találkozunk este a parkban. Ezt megpróbálom eljuttatni Kennedyhez. Ígérem. Szülőhazánk gyermekei! Ma arra kérünk benneteket, hogy erősítsétek meg eskütöket a Führer és a birodalom mellett. Adjatok hálát az iskolánkból kikerült katonáknak, akik életüket adták értetek. Feleségével a Tempelhof nemzetközi repülőtéren. A kipihent és örömteli Joseph Kennedy elnök a repülőtéren találkozott. Tessék! Clara, Zavi vagyok. Beszélhetnénk négy szem közt? Miről akarsz beszélni? Majd személyesen elmondom. A lakásomon. Miért nem tudsz idejönni? Nem szívesen veszek szembelet Pili előtt. Nagyon sürgős. Jól van. Jól van, már is indulok. Köszönöm.
Szervusz, fiam. Zárd be az ajtót. Hogy itt vagy? Anyu épp most indult el hozzá. 4 szem közt akartam veled beszélni. Anyád nélkül. Gyere ide, így. Nem vagy jól? De jól vagyok. Semmi bajom. Nyisd ki a szád. Nyújts ki a nyelved. Jól van. Emlékszel rá, hogy Amerikáról beszélgettünk? Igen. Még mindig velem akarsz jönni Amerikába? Mikor? Most. Most rögtön. A mama nem jöhet? Csak mi ketten, Pili. Majd később megmagyarázzuk neki. Mennyi ideig leszünk? Sokáig? Igen. Nagyon sokáig. Akkor jó. Akkor jó. Igen. Jó. Elnézést, nincs kitűzője. A sajtótól vagyok. Kisasszony, ide akkor sem mehet be. De miért? Mert nincs kitűzője. Tényleg leesett a kitűzőm. Az előbb még megvolt. De rajta kell lennem a listán. Charlie Mager vagyok, a Washington Post-tól. Mager kisasszony neve már nem szerepel a listán. Igen, de maga tudja, hogy ki vagyok. Beengedheti, a csoporthoz tartozik. Igen? Köszönöm. Hamarosan látni fogjuk, 1 órán belül. Elliot, már mindenütt Hello, kerestem. Charlie, hogy van? Nézze, nincs időnk, meg kell néznie ezeket. Segítenie kell. Maga az egyetlen, aki eljuttathatja ezeket az elnökhöz.
Indulhatunk? Meggondoltad magad? New Yorkba repülünk. Keresünk magunknak egy lakást. Még akár egy hajón is lakhatunk. Nagyon klassz lesz, igaz? Igen. Jól van. Akkor mondd meg, mi az, ami bánt? Tudnom kell. Hogy beteg vagy. Beteg? Milyen csodáról beszélsz? A Gestapo mondta. A Gestapo? Hogy érted ezt? Segíteni akarnak rajtad. Elmondtad nekik? Felhívtam őket. Hazudtak! Hazudtak neked! Figyelj, fiam, nagy gyerek vagy már. Meg kell tanulnod önállóan gondolkodni. Várj meg itt. El ne mozdulj. Rohadékok. Charlie! A sajtótól vagyunk, engedjenek át! Elnézést! Kérem, engedjenek át! A sajtótól vagyunk! Charlie, menjen előre! Kérem, engedjenek át! Eljuttatom ezeket a nagykövethez! Elnök úr! Nagykövet úr! Nagykövet úr! Nagykövet úr, meg kell néznie! Meg kell néznie! Nagykövet úr, állítsa meg a kocsit! Meg kell mutatnia ezeket az elnöknek! Nagykövet úr! Nézze meg ezeket a képeket! Nagykövet úr, meg kell mutatnia őket az elnöknek! Nagykövet úr!
bolsevista bombafenyegetés miatt a helyszíni ünnepség elmarad. Kennedy elnök azonnal visszatér Amerikába, és tolmácsolja népének a német emberek jó kívánságait. Vedd már fel, kérlek. Fiam, hallgass ide. Nem a te hibád volt. Minden rendbe jön, ne higgy nekik. Saját szárnyakat kell növesztened. Hol vagy, papa? Kíváncsi voltam, miért nem szökött el, pedig lett volna rá lehetősége. De ő meg az apám voltak az elsők, akik láthatták a szörnyűség képeit. Akik megtudták, és ez valahogy örökre összekapcsolta őket egymással és az áldozatokkal. De csak ült ott, amíg értelem jött a Gestapo. Minden megváltozott. De az Amerikai Szövetség nélkül Hitler birodalma összeomlott. Persze vannak, akik azt mondják, hogy nem történt meg. Azok, akik csak néznek, és nem látnak. Nehezebb időket élünk azóta. De az apám büszke lenne, ha tudná, hogy már nem élünk mindannyian a vakok házában. Egyszer az enyém lehet. Hát egy darabig megtarthatod. Nem tarthatnám meg örökre. De a tiéd lehet. Talán mindannyian apánkat akarjuk követni. Nagyon büszke lennék, ha őt követhetnék.